Rákosi Mátyás a második világháborút követő magyar politikai élet és a később róla elnevezett korszak meghatározó alakja volt. A nevéhez köthető szovjet mintára kiépített diktatúrarendszert külön beárnyékolta, hogy a köré kialakított személyi kultusz a valóságtól teljesen elrugaszkodott tulajdonságokkal vértezte őt fel. A feleségéről sokkal kevésbé esett szó, mégis megkerülhetetlen személy volt a Rákosi diktatúrában. Ebben a videóban Rákosi Mátyásnéról, a jakut származású Feodora Fjodorovna Kornyilováról lesz szó. Tartsatok velem, és nagyon figyeljetek! Feodora Fjodorovna Kornyilova 1903. november 16-án született Olyok-Minszkben, az akkor az orosz birodalomhoz tartozott Jakut földön. Nevét időnként Fenya Kornyilova alakban is rögzítették. Az ő édesapja volt Fjodor Grigorjevics Kornyilov jakut zeneszerző, zenepedagógus és karmester, a jakut népzene egyik kutatójaként tartották számon. Édesanyját Alexandra Griaznuhinának hívták. 1918-ban költözött át a család Jakutszkba, Feodora ekkor még csak 15 éves volt. Az 1920-as évektől aktívan részt vett ifjúsági műhely munkákban, oktatási körök, kulturális csoportok foglalkozásain. Eleinte német nyelvet tanult, majd Moszkvába ment jogot tanulni, ami erre az időre Szovjet-Oroszország központjává nőtte ki magát. Itt lett a kommunista ifjúsági internacionálé elkötelezett aktivistája, a Komintern végrehajtó bizottságának munkatársa, a Bírák és Ügyészek Országos Szakszervezetének elnöke. 1928-ra tehető, hogy hivatalosan is belépett a kommunista pártba, pontosabban az oroszországi szociáldemokrata munkáspárt bolsevik szárnyába, ami a későbbi Szovjetunió kommunista pártjának jogelődje volt. Egyetemi tanulmányai során ismerte meg első férjét, Andrej Pahomovot, aki egy katonatiszt volt. Egyetlen fiúgyermekük született, akit egy kínai kommunista után neveztek el, Lee Andrejevics Pahomovnak. A családtagok, barátok viszont csak a Ljova becenevet használták, ha megszólították. Mielőtt a náci Németország lerohanta volna a Szovjetuniót, Feodora és Andrej elváltak. Kornyilova, a KGB volt elnöke, Vladimir Klyuchkov szerint egy olyan bizottságot vezetett ebben az időben, ami előkészítette Rákosi Mátyás és több magyar kommunista politikus kiszabadítását. A hölgy 1940-ben a Moszkva mellett levő Barhivai szanatóriumban pihent, ahol személyesen is megismerkedett Rákosi Mátyással. Rákosi 16 éves börtönbüntetése után úgy szabadult ki a magyarországi cellájából, hogy a magyar állam egyezséget kötött a Szovjetunióval, a Magyar Királyságban bebörtönzött illegális kommunista mozgalom aktivistáinak Szovjetunióba távozásáról, amiért cserébe a szovjetek visszaadták a cári csapatok által korábban megőrzött 1849-es magyar szabadságharcos honvédzászlókat. A szovjet párttagok Rákosit a börtönévek kipihenéseképp küldték a szanatóriumba, hogy regenerálódjon. Feodora Kornyilova a legfelsőbb bíróság tagjaként hamar beleszeretett Rákosiba, 1942-ben össze is házasodtak. Rákosi erről így írt 1945-ben. Moszkvában feleségül vettem a Bírák és Ügyészek Országos Szakszervezetének elnöknőjét, aki maga is ügyész. Tehát még a feleségem is azok közül került ki, akiktől életemben a legtöbbet szenvedtem. Ez azonban nem zavarja családi életünket. A Moszkvában együtt töltött éveik alatt Fenya fia, Lee is még velük lakott. Lee-t azonban kadétiskolába küldték, itt teljesen megszakadt a gyermeknevelés. Rákosiék életét az is nehezítette, hogy a magyar politikus magához vette húgának, Rákosi Hajnalnak a kisfiát, Vladimirt, akit még a második világháború kitörése előtt csempésztek ki a Szovjetunióba. Rákosi és Fenya hivatalosan örökbe fogadták a gyermeket, de őt is kollégiumba küldték. 1945 elején Rákosi Mátyás visszautazott Magyarországra, hogy az ideiglenes nemzetgyűlés és az ideiglenes nemzeti kormány tevékenységét meg tudja alapozni, különösen azután, hogy a szovjet csapatok elüldözték az akkori Magyarországról a német megszállókat. Feodora pártutasítás szerint még Moszkvában maradt ebben az időszakban, illetve kényszerpihenőre küldték egy szovjet nyaralóba. 1945. május végén érkezett Magyarországra, első ismert nyilvános szereplésére Balcsi Zsilinszky Endre ünnepélyes temetésén került sor 1945. május 27-én. A házaspár már ebben az időben tervezte, hogy családot alapít, azonban erre soha nem került sor.
Mindketten megvizsgáltatták magukat a korszak legkiválóbb magyar orvosaival. Feodóra a későbbiekben a magyar nőgyógyászok szabotázs akcióját vizionálta, miszerint szándékosan tönkretették őt, hogy ne lehessen Rákosinak gyermeke. Mivel Rákosi sokat dolgozott, ezért Fenya otthon maradt, nem mehetett nagyon sem erre. Csak a magyar nyelvet tanulta. Az otthoni panaszáradattal elérte, hogy a férje elintézzen neki egy londoni és egy párizsi utazást, amiről évekig áratozott Rákosiné, hogy milyen is ott az élet. Így a család gondolatától elszakadva Fenya rövidesen aztán a munkába temetkezett. 1947-ben a Magyar-Szovjet Művelődési Társaság elnöki tanácsának tagja lett, ugyanebben az évben kitüntették a Magyar Köztársasági Érdemérem aranyfokozatával. 1948-szor az Iparművészeti Főiskola hallgatója volt. 1950. júniusában állították ki a Nemzeti Szalonban megrendezett ifjúsági képzőművészeti és iparművészeti kiállításon az általa készített egyik vázáját és csempeképét. A főiskolát egyébként 1952-ben fejezte be, és okleveles keramikus vált belőle. Az itt töltött éveire Garányi József és Steindl Katalin egykori hallgatótársai így emlékeztek vissza. Néhány hónapos késéssel került közénk Rákosi felesége, akit mi csak elvtársnőnek szólítottunk. Már elég jól beszélt magyarul, de mániákusan tanulta a nyelvet. Ha hallott egy érdekesebb kifejezést, mondjuk csípje meg a kakas, egész nap hajtogatta. Olvasgatta klasszikusainkat, és ha valamit nem értett, tőlünk kérdezgetett. Rákosi és Kornyilova 1949-ben átköltöztek a zuglói villájukból egy istenhegyi úti házba, ahol a nő rendszeresen fogadta a magyar tanárait, valamint Kovács Margit Kossuth-díjas keramikus művészt. Fenya imádott abban a luxusban élni, amit Rákosi Mátyás feleségeként, valamint Magyarország tényleges vezetőjének házastársaként megengedhetett magának. Drága ruhákat varratott magának különféle szövetekből, libamáj és kaviár rendszeresen volt az étkezőasztalon előtte, Rákosi ezzel szemben a saját ruhatárát ritkán újította meg. Fenya pazarló életmódja mellett ő inkább igyekezte visszafogni magát. Régi ruháiban közlekedett, és a saját régi bútoraitól nem igazán akart megszabadulni. Fenya fia, Lee időközben megházasodott és gyakran tett látogatást feleségével és gyermekével Rákosiéknál. Feodora Kornyilova bárhol járt az országban és felismerték, mindenki szinte kezet csókolt neki. Rákosi Mátyás egyik nagy úri szenvedélye a vadászat volt, így előfordult, hogy a felesége is elkísérte őt ilyen párton belüli szórakozásra. Így gyakran csak a vadászházban ült, olvasott vagy kiment a vadászatra az elejtett vadakat lefesteni, azonban ilyenkor nem látták szívesen, mert a pingálással és a rajzeszközeinek a kicipelésével elriasztotta a párttagok szerint a vadakat. Főiskolai hallgatótársai is megtapasztalták Fenya sajátos viselkedését, ami a vadászatot illeti. Sosem politizált, ha csak azt nem lehet annak nevezni, hogy amikor kellemetlen lett neki, hogy egyedül ő 10 óra izik, megkínált bennünket, majd kezdte ruháskosárban hordani a szendvicset, termoszban a kávét vagy a teát, sőt a narancsot is. Mondjuk 3 szemet, amiből fejenként 2-3 gerez jutott. Néhányszor azzal állított be, az uram volt vadászni, és akkor kaptuk a vadhúsból készített szalámit. Kérdezgetett bennünket a menzáról, s addig mondogatta, hogy egyszer eljön, amíg tényleg megtette, kellő előkészítéssel. Ebből az alkalomból egy apró sült csirke felét kapta mindenki. Az 1950-es években már a Magyar Nők Országos Szövetségének díszelnöke volt, ugyanakkor soha nem vette fel a magyar állampolgárságot. A Magyarországon töltött évei alatt szovjet állampolgár volt végig. Csak a saját leánykori nevére kiállított szovjet útlevelet használta utazáshoz is, holott állítottak ki a részére egy Rákosi Mátyásné névre írt magyar diplomaútlevelet, amit sose használt. 1951-ben a vele egy asztalnál dolgozó hallgatótársait összeesküvéssel vádolták meg, mivel közülük ketten disszidáltak az országból. Mindegyiküket letartóztatták és 2 hetet töltöttek az AVH megfigyelése alatt elzárva a külvilágtól. Azzal vádolták őket, hogy megpróbálták megmérgezni Rákosi Mátyásnét. Amint tisztázták, hogy nem történt ilyesmi, onnantól Fenyát bőrkabátos testőrök figyelték és nem engedték, hogy évfolyamtársaival közelebbi barátságba kerüljön. 1954-ben az Iparművészeti Múzeum kiállításán is megjelentek Rákosiné alkotásai. 1956 márciusában kapta meg a Munkácsi Mihály díj 3. fokozatát keramikusként. Amikor Rákosi Mátyás moszkvai nyomásra 1956. július 18-án minden hatalmi pozíciójáról lemondott, július 26-án Fenyával együtt elhagyta Magyarországot és a Szovjetunióba repült. Rákosi Fenyát megbízta, hogy 1956. október elején
Gerő Ernővel és Kádár Jánossal térjen vissza Budapestre, azonban Rajk László újratemetésére nem merték őt elengedni a férje Rajk-perben való érintettsége miatt. Pontosan 1956. október 23-án, nem sokkal a magyar forradalom kitörése előtt elhagyta Budapestet, visszatért Moszkvába a férjéhez. Rákosi és Fenya 1957-től, ahogy a moszkvai emigrált egykori pártelit valamennyi tagja, ők is a frissen alakult MSZNP tagjai lettek. Krasznodarba, Tokmokba, Arzamaszba és Gorkijba is átköltöztek. Kornyilova 1958-ig a krasznodari ügyészségen dolgozott, majd nyugdíjba vonult, férjével csendben élték nyugdíjas életüket. A nagy törést az okozta, hogy a Szovjetunió kommunista pártja nem engedte Rákosit visszatérni Magyarországra. 1962-ben kizárták az MSZNP-ből Rákosit, így politikai kegyvesztetté vált. Mivel a szovjet pártvezetés rájött, hogy a számüzetésük helyéről Fenya jár el férje érdekében, hogy mielőbb visszafogadják őt a kommunisták kegyeibe, így számára is megtiltották a szabad utazást a Szovjetunió területén, egészen Rákosi 1971-ben bekövetkezett haláláig. Fenya férje földi maradványait elkísérte Budapestre. A hamvakat egy állambiztonsági tiszt hozta Magyarországra, a szertartás szűk családi körben zajlott. Fenya a temetésen megjelenteket kérte számon, hogy mégis Rákosi valóban ezt érdemelte azok után, amit tett. A megbotránkoztató búcsú után a megözvegyült Rákosiné visszatért Moszkvába, és rendkívül szerény nyugdíjból élte tovább az életét. 1980-ban hunyt el. A Novogyevicsi temetőhöz tartozó, moszkvai Kuncevó temetőben helyezték örök nyugalomra. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági felületén, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!